Balaton is kipróbáltad? Csak amikor ilyen szél van, akkor ez sokkal. Tehát ez azért úgy is viselkedik, mint egy igazi, és ugye mivel egy a 20 léptek arányú, az azt jelenti, hogy ezek a 20 centis hullámok, amik most itt vannak minimum, ez ebben a 4 méteres hullámok bevergődnek, és neki ez sok. Hát egy kis kikötőjük mondható, úgyhogy olyan határosabb volt, kipróbáltam, de ugye a fedélzeten átcsaptak a hullámok. Na, hogy tetszik? Hogy tetszik majd? Hát ez nagyon jó. Apa a kapitány. Igen, ő a paparancsnok. Igen? Hagyjuk meg ebben a hitben, mi? Te a Maja a parancsnok. Én vagyok a mamatróz, ő meg a paparancsnok, ezt találtuk ki. Hát egyébként tényleg a Maja a parancsnok. Hát úgyis az, amit ő akar mindig, nem? Tehát ő aludni akar akkor. Na mi van? Na mit szólsz? Hogy megy? Szeli a habokat. Nagyon jó. Fékezni is lehet vele. Nagyon menő. A Louis, de